olyan nagy dolog látni, amikor ebbe előrelépések történnek. Nem csak a saját életemben, hanem a másokéban is, hogy ennek tanulja tudok lenni. Egyik legnagyobb dolog. Hogy azt tudom látni, hogy te jó ég, hát eltelt egy év, és van egy egészséges előrelépés. Ami pont nem az lesz, hogy tök mindegy, hogy más mit mond. Hanem akkor erőt kapok ahhoz is, mert ez lesz végső soron talán a legmélyebb része annak, vagy jele annak, hogy én egy koherens, egészséges önértékeléssel és önbecsüléssel bíró ember vagyok, hogy el fogom tudni fogadni azt, hogyha mások másképp látják. El fogom tudni azt is fogadni, hogy a másiknak én nem leszek szimpatikus. Vagy ő nem látja a jó indulatomat. Mert hogy valószínűleg az ő történetében az magyarázható.